mindenkit, Kopin Katalin vagyok, művészettörténész, a Ferenci Múzeum munkatársa, és ebben a kiállításban vezetném önöket végig. Ez a múzeum 1984-ben nyitotta meg kapuit, Anna Margit nagylelkű adománya révén, tehát férje Ámos Imre hagyatékának nagy részét a Ferenci Múzeum gondozására bízta, és a saját művei közül is egy nagyon gazdag kollekciót összeállítva a múzeummal egy olyan együttműködést kötöttek, hogy itt Szentendrén egy központi lakóépületben kialakítanak kettejük számára egy emlékmúzeumot. Tehát ez még Anna Margit életében megvalósulhatott az ő közreműködésével és aktív részvételével. Azt hiszem, hogy sok kis múzeumunk van itt Szentendrén, de talán ez a legkülönlegesebb abból a szempontból, hogy itt egy házas pár műveit tekinthetjük meg tehát párhuzamosan, tekinthetjük végig, és ezáltal talán a legszemélyesebb múzeumunk is, hiszen itt nem csupán a művészetükről van szó, hanem az egymáshoz fűződő viszonyukról is. Nagyon röviden pár szóval az főbb életrajzi adataikat említeném. Tehát Ámos Imre 1907-ben született Nagykálón, a szabolcsi zsidóság központjában, míg Anna Margit az Alföldön született 1913-ban, egy Kistanyán, Borota és Jánoshalma között. Ismerettségük viszont már Budapesthez kötődik, hiszen mind a ketten Budapestre jöttek képzőművészetet tanulni. Itt ez a fotósorozat igazából azt mutatja be, és itt kezdetként ezzel vezetjük be itt a látogatókat a kiállításba. Tehát fotósorozatot láthatunk Anna Margitról és Ámos Imréről, illetve az alsó sorban olyan műtárgy reprodukciókat, amelyeket egymásról, illetve saját magukról készítettek. Ez egy nagyon személyes és nagyon szorosan kötődő viszonyt feltételez, hiszen ha itt végignézzük ezt a fotósorozatot, illetve grafikasorozatot, akkor láthatjuk, hogy szinte minden jellegzetes beállítás, pozíció, arckifejezésnek van egy megfelelője a grafikai művek közül is. Tehát ők nagyon egymás modelljei voltak, illetve saját magukat is nagyon gyakran megörökítették. Fontos megemlíteni, hogy Anna Margit alig 17 évesen került Budapestre nagynényéhez, és rögtön a rengeteg lehetőség közül a művészi pályát választotta, és Vasszari János művészeti iskolájában képezte magát. Ámos Imre Budapestre érkezése után a Láng ezüstgyárban kezdett el dolgozni, ám a család kérésére beiratkozott a műegyetemre. Ott viszont 2 évet végzett csak el, ezek után pedig megvalósulhatott régi vágya, és beiratkozott a képzőművészeti főiskolára, és elkezdhette képzőművészeti tanulmányait. Vasszari János iskolájában ismerkedtek meg Anna Margit és Ámos Imre, és hát nagy szerelem szövődött közöttük, és hát egy életre szóló közösség alakult ki közöttük. 1935-ben kötöttek házasságot, ám tudni kell az akkori nehéz viszonyokról és hát nehéz anyagi körülményekről, hogy a nyarakat még házasságkötés után is ki a saját családjánál töltötte, hiszen legalább a nyári időszakban próbáltak spórolni, és hát az anyagi nehézségeiket enyhíteni úgy, hogy visszaköltöztek a saját családjukhoz. Ezt az időszakot, amit külön töltöttek, számos levél örökíti meg, amit egymáshoz írtak, és hát ez egy nagyon személyes és nagyon lírai hangvételű levelekről van szó, ami közül nagyon sok fennmaradt, és hát ezekből nyújtunk itt egy válogatást ezen a falon. Tehát olyan levelek kéziratait láthatjuk itt, amelyeket egymáshoz írtak. Illetve ezek a kéziratok a Múlt és Jövő kiadó jóvoltából meg is jelentek, tehát itt ebben a kötetben is olvasható. Ámos Imre egészen hosszú éveken át naplót is vezetett, tehát a levelek mellett naplóbejegyzéseiből is értesülhetünk az életükről, illetve verseket is írt, tehát ezeket is nagyon meleg szívvel ajánlom, hogy érdemes itt a tárlatvezetés után végigolvasni. Itt ebben az első térben a Szentendrén készült műveinket tekinthetjük meg, hogy milyen kapcsolódási pontjaik voltak Szentendrével, abban most itt bevezetjük a kedves látogatókat.
kedves segítségeimmel együtt. Tehát 1935-től töltötték időszakosan a nyarat itt Anna Margit és Ámos Imre. Barátaik hívására érkeztek, tehát Bán Béla és más művésztársak hívták őket ide Szentendrére. Szintén volt egy ilyen nagyon gyakorlati oka is annak, hogy itt olcsóbb volt a megélhetés a fővároshoz képest, és ezért kiköltöztek kis albérletekbe itt Szentendrén. Viszont több volt ez annál számukra, mint jó megoldás a nyári időszakra, hiszen nagyon megfogta őket a város különleges atmoszférája és hát festői részletei. És Ámos Imre mind a naplójában, mint egy versében megemlékezik arról, vagy hát megfogalmazza, hogy mit is jelentett számukra Szentendre. És akkor most megkérném itt a segítségeim, akkor először legyen ez a vers, amit Ámos Imre írt Szentendréről, akkor most itt beletekinthetünk. Szentendre, Paras Dunapart, álmos papadok, evező csapás, csobbanó vízen. Hányszor ülték meg magányos szívem, fáradt testemet, de este felé monostor felett, gongszavú tányér, fényes telehold, bátyol sávfények, csurranó színek homlokom felett. Sok tornyú város, gyindán odúi, pihenni térnek, rejtett köveken. Forró mellemet nyújtam a szélnek, Szentendre fele. Nagyon köszönöm, nagyon ügyes voltál. Tehát ezt 1937-ben írta Ámos Imre, és hát itt ebben a teremben láthatjuk, ebben az időszakban itt készült képeiket, itt Ámos Imre festményeit láthatjuk, itt pedig Anna Margit néhány festményét, ami egy-egy konkrét szentendrei helyszínt, illetve házat örökít meg. És akkor hallgassunk most meg egy kis szövegrészletet is, amit szintén Ámos Imre írt Szentendréről. Gyönyörű kis városka, tele készen megkomponált témákkal, öreg, szűk utcácskák, régi kapualjak és gyönyörű elhagyatott romladozó templom, valami furcsa légkörrel telítik ezt a helyet. Este felé valószínűtlenül kékes lilás hegyek és rendkívül szép holdas esték, amikor a hold vakítól foszforeszkál az ócska templomfalakon. Itteni munkáim mind valami misztikus telítődöttséget kapnak. Nagyon szépen köszönöm, tehát ez pedig Ámos Imrének volt egy napló részlete. Hogyha megnézzük figyelmesebben a képeket, bár konkrét házakat és városrészleteket fedezhetünk fel, azért itt már érzékelhető az a fantáziavilág, ami mindkettejükre jellemző volt, tehát hozzátettek a látványhoz, és hát kicsit szürrealista módon hozzá komponáltak bizonyos részleteket a képekhez, úgyhogy érdemes ezeket is majd kicsit elmélyültebben végignézni. Itt az előző teremhez képest egészen más témával és egészen más jellegű művekkel szembesülhetünk. Természetesen mindkettő, Anna Margit és Ámos Imre életét nagy mértékben befolyásolta, illetve hát ugye Ámos Imre tragikus sorsa is majd szóba kerül, tehát a II. Világháború előtti zsidó törvények, a zsidókat ért negatív döntések megjelennek művészetükben is. Elsősorban Ámos Imre műveit, hogyha itt végig tekintjük neki, az egyik legjellemzőbb és legfontosabb motívuma sok más közül az angyal motívuma. Tehát az angyal kezdetben művészetében itt óvó, védő alak jelenik meg, akár ha itt nézzük ezt a önarcképét, itt ugye az angyal óvja és védi és oltalmazza őt. Aztán később, ahogy a történelem fordulói egyre mélyebben és negatívabban bele nyúlnak az emberek életébe, és illetve az ő sorsukat is. Tehát Ámos Imre 1940-től folyamatosan munkaszolgálatokra hívják be, ami tehát egyrészt nagyon
naplójában nagyon sokat ír erről az időszakról is, hogy mennyire nehéz volt neki egyrészt akár önmagában a fizikai munkához hozzászokni, vasúti munkára, útépítésre hívták be őket, és hát nagyon nehéz volt. Ezt leírja több alkalommal is a naplójában, de hát ez láthatóvá válik a művészetében is. Tehát itt az angyalok a kezdeti óvóoltalmazó szerepük után már nem tudják betölteni ezt a funkciót, ezt a szerepet, és hát itt például egy angyalt láthatunk, aki mankóra támaszkodik, tehát egy mankó van mellette, illetve itt egy koporsó fölött áll egy angyal, ennek a képnek pedig az a címe, hogy a halál angyala. Anna Margitnak egy későbbi munkáját láthatjuk itt, de szintén a holokausztra és tehát erre a történelmi traumára reflektál ezzel a nagyon erőteljes képpel. Itt pedig még Ámos Imre grafikái, szintén itt az angyal jelenik meg minden egyes képen. Itt láthatjuk végig vonulni ezt a motívumot, és hát különböző megjelenítésekben láthatjuk. És most hallgassunk meg egy napló részletet, illetve egy verset Ámos Imrétől, aki a munkaszolgálat során íródott. Nyitott ajtajú börtönben járok, elmenni hozzád mégsem mehetek. Köt a parancs, én gyávalázadó, csak állok, nézek, s csendben szenvedek, síró fekete fák közt, mint terhes, fázom, remegek, féltve magzatom. A gyötrő vágyat, mely hozzád vezet, s a hosszú napi imát mormolom, könnyes levelek érintik halkan, zizzenő szóval sápad fülemet, sóhajtva súgják föld felé tartva, az utunk innen máshová vezet. Megállás nincsen, ródd a lépteket, a kerék egyszer, akit elkapott, addig csavarja el, nem ereszti, míg a nedves föld rá nem hullott. Szépen köszönöm. És itt a földszinti kiállító térben az utolsó teremhez érve olyan kéziratokat láthatunk, ezt most kapta meg a múzeumunk, amelyet kortárs írók és költők gondolatait örökíti meg Ámos Imrével kapcsolatban. Tehát itt is arra buzdítanám a látogatókat, hogy érdemes itt maradni majd és elolvasni, illetve egy könyv is megjelent ezekről a kéziratokról, tehát nyomtatásban is olvashatóak. Illetve ugyanitt ebben a kis teremben láthatunk egy Vivoleum sorozatot, amely a zsidó ünnepeket mutatja be egy szimbolikus kép által. És most arra kérném a látogatókat, hogy menjünk fel az emeleti térbe. Kronológikus sorrendben láthatjuk a két életművet. Itt Ámos Imre főiskolai időszakában készült műveit tekinthetjük meg. Ámos Imre 29-35-ig járt a képzőművészeti főiskolára, és Unai Gyula tanítványa volt, tehát az ő művészete volt rá ekkoriban legnagyobb hatással. Még megemlíteném, hogy Ámos Imre eredeti neve Ungár, és a főiskolai időszakában 34-ben vette fel Ámos próféta nevét. Ez egy fontos és jelképes dolog volt számára. Hogyha itt megtekintjük ezeket a képeket, akkor melankolikus, távolba révedő, mindenképpen ilyen rugalmat és kicsit talán méladút árasztó alapokat láthatunk. Fontos megemlíteni még, hogy a képein gyakran megjelennek gyermekkora szereplői, tehát például nagymamája, aki nagy hatással volt rá. Azt is fontos megemlíteni, hogy 5 éves korában elveszítette édesapját, és ettől kezdve az anyai nagyapa házában élt, aki egy tudós tanulmagyarázó, tehát egy tudós ember volt, aki őt is megismertette mind a Tórával, mind a Biblia részeivel, tehát ez egy nagyon fontos gyermekkori élmények köszönnek vissza sok esetben a festményeken. Ebben az első térben, tehát hogyha tényleg figyelmesen nézzük ezeket az alapokat, akkor nincs ezekben a képekben drámaiság. Tehát itt tényleg békéről és nyugalomról és egy ilyen
örök időket megjelenítő képeket láthatunk, illetve ha megnézzük itt ezt a képet, akkor ez átvezet egy kicsit a következő korszakához, amit ő maga a naplójában asszociatív expresszionizmusnak nevezett. Tehát ez már túlmutat a látványon, itt lesz abból, amit csak sejt, amit csak érez. Ugye itt egy alvó, tehát ő saját magát láthatjuk, tehát a festő jelenítette magát meg, és ott a háttérben pedig az álomképei jelennek meg kivetülve. Tehát itt abszolút nem a valóság megörökítéséről van szó, hanem azon túlmutatva már egyfajta álomvilág, víziók leképezéséről is van szó. Tehát ez majd a későbbiekben nagyon jellemző lesz a művészetére. Még felhívnám itt a színek látságára, illetve ezekre a gyöngyházfényű színekre a figyelmet, mert ez nagyon jelentősen megváltozik majd a következő korszakában, és nyilván ennek is szimbolikus jelentése is van. Tehát ahogy a történelmi helyzet és az őt ért traumák sűrűsödnek és sokasodnak, ezáltal a művészetében is egyfajta törés megy végbe, és ez nagyon-nagyon látható a festményein. Haladjunk át a következő. A munkaszolgálatos időszakok között, tehát két munkaszolgálat, amikor hazajött, akkor ezért tudott ő alkotni és festeni, de ahogy látjuk, itt a színek teljesen elkomorulnak, sötétté válnak, a kontúrok ilyen folytogató, szorongató, békjóként veszik körül a figurákat. Ugyanitt még láthatunk egy kettős portrét, ami őt és Anna Margitot ábrázolja, de az ezt követő képek és képsorozatok már egészen másról szólnak. Itt például teljesen sok festményén megjelenik ez a csonkafa, tehát nyilván ez is a történelmi traumáknak a megjelenítésére utal, és hát a lángok megjelenése, illetve ennek a képnek az a címe, hogy Sötét idők. Itt ugye éppen baltával zúznak ketté egy lámpást, ami ugye a fényt szolgáltatja, tehát itt mindenképpen erre a háborús időszakra utal. Itt ugyan megjelenik a zene, a muzsika, ez a kép címe, de már ez a hangszer nem tud megszólalni. Egyébként a zene is nagyon fontos szerepet töltött be Ámos Imre életében, ő maga is hegedült, és nagyon fontos üzlető és inspirációs forrás volt ez számára. Ez a kép is egészen megrázó. Ennek a képnek az a címe, hogy Háború, és hát a festőfát láthatjuk ide kötözve ez a fához, mellettük égő fahasábok, egy vérvörös napkorok és egy síró női alak síratja a festőfát, bocsánat. Tehát láthatjuk, hogy a művészetében is kivetült az, ami őt a valódi életben ért el és megrázta. Tehát itt is látható. Korábban nagyon nagy előszeretettel festett interior képeket, ahol az otthon melege és biztonsága jelent meg. Hát itt ugye lángok csapnak fel ugyanabban az otthonban, és hát a galamb, a béke szimbóluma alatt már lángok égnek. Fontos megemlíteni kép kapcsán, ez Párizsban készült ez a képe. 1930-ben sikerül kijutniuk Anna Margitnak és Ámos Imrének Párizsba, ez egy nagyon meghatározó és fontos momentuma az életüknek. Nagyon hosszú ideje vágytak már arra, hogy külföldre utazhassanak, és ekkor a világkiállítás kapcsán egy kedvezményes utazási lehetőséggel sikerült kijutniuk, de ott nagyon nehéz anyagi körülmények között tudtak eltölteni egy rövidebb időszakot. Ám nagyon fontos esemény zajlott le ekkor, hiszen eljutottak Chagallhoz, aki nagy példaképük volt, és személyesen találkozhattak vele, és megmutathatták neki a műveiket, és erről egy rövid naplóbejegyzést hallottunk. Ámos Imre naplóbejegyzése Chagallról. Nagyon örült, hogy sok mutatnivalót vittünk, és nekiült a rajzoknak és a képeknek. Előbb Margit dolgait kezdte nézni, mindjárt az első erősen érdeklődött a neve után, mert hogy sokat tanult el, és egyből csinálja el a dolgokat. Aztán az én dolgaimat kezdte nézni. Egész komoly elragadtatást láttam nála velem szemben, egész csomó kifogástalannak talált. Egyik-másikban a színben és a konstrukcióban tett kifogást. Mondta, nagyon fiatalok vagyunk még, a belső átélésünk remek. A kivetítés ellen sem mondhat semmi rosszat, de ha Párizsban fogunk dolgozni, hosszabb ideig egészen megvilágosodik előttünk, ami most még itt.
Itt-ott hiányos. Igyekezzünk függetleníteni magunkat az anyagi megélhetéstől, csináljunk bármi mást, csak ne hallgassunk a vásárlókra, mert az a festő tragédiáját jelenti. Ez 1907-ben jegyezte fel Ámos Imre a párizsi tartózkodásuk során, és hát, ha diákcsoportokat fogadunk itt múzeumban, akkor feltétlenül meg szoktuk említeni, és nagyon fontosnak tartjuk a párhuzamot, a sorsbeli párhuzamot Radnóti Miklóséval, hiszen őt is fiatalon munkaszolgálatra hurcolták el, és Ámos Imre is írt verseket, illetve a művészet ugye mindkettőjük életét meghatározta, és ezért gondoltunk arra, hogy itt elolvasnánk a Radnóti Miklós Erőltetett menet című versét. Radnóti Miklós erőltetett menet, bolond, kifölderülván, fölkél és újra lépked, s vándorló fájdalomként mozdít bokát és térdet, de mégis útnak indul, mint akik szárnyamát, s hiába hívja árok, maradni úgysem mer, s ha kérdezed, miért nem, még visszaszól talán, hogy várja őt az asszony, s egy bölcsebb szép halál. Pedig bolond a jámbor, mert ott az otthonok fölött régóta már csak a perzsek szélfalak, hanyat feküdt a házfal, eltört a szilvafa, és félelemtől bolyos a honi éjszaka. Ó, hogyha hinni tudnám, nem csak a szívemben hordom mindazt, mit érdemes még, s van visszatérni otthon, ha volna még, s mindegykor a régi hűs verandán, a béke mélyhez öngene, még hűl a szilvalekve, s a nyár végig csönd napozna az álmos kerteken, a lomb között gyümölcsök ringanának mesztelen, és Fanni várna szőkén a rőcsövény előtt, s árnyékot írna lassan a lassú délelőtt. De hisz lehet talán még a boltba, hogy kerek, nem menj tovább, barátom, kiáltsanak, s fölkel. Ámos Imre 1944-ben az utolsó munkaszolgálatáról nem tért vissza, tehát ismeretlen körülmények között 1944 vagy 45-ben hunyt el. Anna Margit még sokáig reménykedett, tehát még 45 őszén sem tudott semmi bizonyosat, tehát ez a bizonytalanság jelen volt, és hát nem kapott arról biztos hírt, hogy él a férje és hazavárhatja el. Tehát ez egy nagyon nehéz időszak volt Anna Margit számára is. Ámos Imre a munkaszolgálatok során is vezette a naplóját, tehát erről is maradtak feljegyzések, illetve volt egy vázlatkönyve, a szolnoki vázlatkönyv. Azért szolnoki, mert abban az időszakban Szolnok környékén építették a vasutat, és aztán Budapesten indultak, tehát 1944-ben látta őt utoljára Anna Margit, ekkor átadta Ámos Imre számára ezt az úgynevezett szolnoki vázlatkönyvet, aminek a hasonlás kiadását meg lehet tekinteni itt lent a bejáratnál, és ez a bizonyos vázlatkönyv tartalmazza az utolsó rajzokat, amik nagyon megrázó rajzok, tehát itt a halál árnyékában az utolsó pillanatig alkotott. Itt is párhuzam merülhet fel ugye Radnóti Borinoteszével kapcsolatban. Haladjunk át a következő térbe, ahol már Anna Margit műveit tekinthetjük meg. Anna Margit korai műveit láthatjuk, tehát abban az időszakban keletkeztek ezek a művek, amikor Ámos Imrével közösen egy műteremben alkottak. Nagyon sokan mondják azt és gondolják azt, hogy ezek a művek nagyon közel állnak Ámos Imre festői világához, és hát természetesen valóban fedezhetünk fel párhuzamokat, de mégis én azt gondolom, hogy egy teljesen sajátos és egyéni formanyelvet tudott kialakítani Anna Margit. Számára nagyon fontos volt a saját maga megjelenítése, tehát az önarcképek, egyfajta életútkép is tekinthetjük végig, azt, ahogy ő egészen fiatal korától, egészen idős koráig megjelenítette saját magát, különböző szerepekbe bújt. Tehát itt a kezdeti és fiatalkori művek során múzsaként, illetve hát itt egy hangszert tartva, szintén a művészet szolgálatában állva mutatja be önmagát. Itt ebben a térben egy erős váltást láthatunk. Ezek a művek 1945-ben, tehát Ámos Imre elvesztése után készültek. Anna Margit egyébként hamis papírokkal, bujkálva élte túl a holokausztot, de hát rettenetes lelki traumát okozott neki is ez az időszak, és hát a férje elvesztése. És hát láthatjuk, hogy itt ezek mellett az idilli és szép, esztétikus és hát látványában is egy
harmonikusan megkomponált művek után milyen műveket hozott ő létre. Tehát megjelennek művészetében a bábuk, a sorsnak kiszolgáltatott, megcsonkított, síró bábuk, ahogy ő maga értelmezte akkor az életet, és hát a sors játékszerének érezve saját maga életét is. Tehát itt láthatjuk, hogy a művészet az természetesen nem függetleníthető az élet eseményektől, hanem nagyon megjelenik minden, illetve az életük kivetítése. Itt tovább vonul ez az önarckép sorozat, illetve nagyon gyakran megjelenik annak a megjelenítése is, hogy özvegyként ábrázolja saját magát. Tehát itt a lírai megjelenítés után egy ilyen nagyon groteszk formanyelv jelenik meg, de hát természetesen ez nála szándékos, hiszen így tudta kifejezni az átélt borzalmakat. Egy képsorozatnak itt van talán az egyik legszebb példája. Tehát egy nő alakot láthatunk egy széken ülve, akinek le van takarva az arca, és hát mellette egy üres szék, ez a hiába várt férjnek fenntartott hely, és hát a békét és a harmóniát jelképező galamb már tovaszáll, tehát eltávozik ebből a képből, vagyis hát Anna Margit feladja a reményt, és átveszi a helyét a mély és áttörhetetlen szomorúsága, hogy itt ez a háttér is megjeleníti őt. Egyébként 1945-ben ő is az egyik alapító tagja volt az Európai Iskolának, mely a kor progresszív és haladó szellemiségű művészeit tömörítette, viszont ezt a csoportosulást hamarosan feloszlatják, és ezt követően közel 20 éves szilencium és hallgatás vár Anna Margitra, amikor nem jut kiállítási lehetőségekhez, nem adhatja el, és műveik nem jelennek meg kiállításokon. És hát ez egy nagyon nehéz időszak volt számára. Ilyen iparos munkákból tartotta fel magát, egyébként ez már Ámos Imrével közös életük során is jellemző volt, hogy lámpaernyők készítéséből, gombfestésből, kulacsfestésből próbálták eltartani magukat, és hát ez a nehéz időszak ez Anna Margit számára a későbbiekben is folytatódik. Itt a korábban említett bábú motívum jelenik meg szinte valamennyi képen, és hát ennek a képnek például az a címe, hogy Ne ölj. Tehát ezek a képek nagyon erőteljes figyelemfelhívás arra vonatkozóan, hogy az a tragédia, ami megtörtént 44-ben, ne ismétlődhessen meg. Tehát ez Anna Margit tiltakozása az őket ért, tehát Ámos Imrét ért, és hát sok más társát együttesen ért traumas tragédia ellen. Tehát ezek ilyen figyelemfelhívó, és hát nagyon erőteljes formanyelven megfogalmazott műveket láthatunk. Akár csak itt ez a másik szimbolikusnak tekinthető kép, a Célövölde, ahol ugye ilyen vásári játékként eleveníti meg korszak, tehát a gyilkolást, a háborút, és mintha ugye az emberek csak kiszolgáltatott játékszerei lennének a sorsnak és a háborúnak. És akkor itt is lenne egy kis versünk. Itt Dívan haláltánc balladájából olvasnánk fel egy részletet, mégpedig azért, mert Anna Margit számára nagyon fontos motívum volt a haláltánc megjelenítése, és itt ezt a kis képet mutatnám meg, illetve hívnám fel rá a figyelmet, amin ugye egy bábút magával ragad a halál, és hát ez több más képnél is megjelenik, hogy ugye a halál játékszerévé válik a kiszolgáltatott és magatehetetlen bábú. Akkor most hallgassuk meg Dívan haláltánc balladáját. Éjfél borult a háztetőkre, és kubikon szólt a belkenál. Midőn a bankát útnak indul, elásni véres aranyát. Az útkereszten vasdaromban 7 ördög várta, s a halál, s mikor kardot rántott, a csontváz fülébe sukta. Mondd, Szamár, mit védem még a pénzed? Meghalsz, a kincset elviszem, s a kincs helyett eláslak téged, akit nem ás ki senki sem. A vénparaszt már tudta, s várta alkalmatját kinn az udvaron. Görnyed testünknek nincsen ára, s úgy halunk meg, mint a barom. Kaszás testvér, sovány a földünk,
könyörgöm, egyet tégy nekem. Ha elviszed, szort szétrágjának testemet kín a réteken. Ő rábólintott, s vitte lassan, s úgy szórta szét, mint magva tüköz a búzát, vagy kacsot az őszi szél. A földbe térünk mindahányan, s az évek szállnak, mint a percek, véret kiontott harmatával irgalmaz nékünk Jézus herceg. Nagyon szépen köszönöm. 1968-ban állíthatott ki a hosszú hallgatás után újra Anna Margit, és ez meghozta számára a késői elismerést, ettől kezdve több kiállítóhelyen is megjelenhetnek művei. De ezzel már nem változtatott, tehát az ő hozzáállásán is ez a késői elismerés, és hát most két mondatot olvasnék fel abból, amit 1989-ben egy interjú során mondott a saját életéről. A képeimet figyelmesen megnézik, megállapíthatják, hogy ez egy keserű életrajz. Születni senki sem születik keserűnek, de azzá válik, ha sorsa oly kemény életet adott, amelyet végigjárni felér egy háborúval. Tehát ő így értékelte, visszagondolva a saját életét. Fontos még egy műcsoportra felhívni a figyelmet, amelyek irodalmi inspirációra, irodalmi hatásra készültek. Itt Arany János Vöröslévék című balladájának egy vizuális megjelenítését láthatjuk. Még így, hogy hogyha benézünk a következő teremben, Arany János Hídavatás című balladájának láthatjuk a képzőművészeti megjelenítését. Mindenképpen ajánlom, hogy nézzük meg a képet, ami ugye szintén egy haláltánc motivumnak a megjelenítése, tehát újonnan átadott Margit hídról ugrálnak be az öngyilkosok, legyen itt szó ifjúpáról, vagy gazdag bankáról, a halál mindenkit egyenlő magával ragad, tehát ez is egy szimbolikus ábrázolásmód. És itt ebben a benti teremben láthatunk még nagyon árnyalt és finom grafikákat, önarcképeit Anna Margitnak. Tehát itt megjelenik az, amit az imént említettem, tehát hogy az ő élete egy önarcképek által is végigkövethető, tehát nagyon gyakran és előszeretettel ábrázolt a saját magát, sokszor ilyen groteszk formában, különböző szerepekbe bújva, hol bohócként, hol artista vagy cirkuszi szereplőként ábrázolva saját magát, mindig az aktuális sors helyzetére vagy sors fordulójára reflektálva. Tehát mindenkit arra buzdítanék, hogy vagy most, vagy egy másik alkalommal még térjen vissza a múzeumban, és mélyedjen el a művekbe. Természetesen ez nem egy könnyű téma, és nem kifejezetten gyerekeknek ajánlott, de azt gondolom, hogy érdemes ide visszatérni, és különösen a gimnazista korosztályt megismertetni ennek a múzeumnak az anyagával, és hát természetesen párhuzamba állítani Radnóti sorsával. És mindenkinek javaslom még, hogy a könyveket is nézze meg, a korábban említett szolnoki vázlatkönyvek mindenképpen, ami itt a könyvesboltban kapható. És köszönöm szépen a figyelmet, és reméljük, hogy máskor is meglátogatnak. Köszönöm.